csinál. Csinálva miért csinál? Jaj, jó, semmi. Cica. Csináljál. Fotót, én hozom a kenyeret. Hol van? Milyen fotót csinálja? Majd nem tudom, a gyerekekre meg mindig. Nem tettem bele erős paprikát, úgyhogy nincs kifogás. Mameszféle bicskei halászlé. Én mondtam, hogy vedd le kicsit. Na cheese, gyerekek, Ott van a cheese. tészta. Gyerekvigyor. Atyaék. Gyerekek megeszik, azt mehetnek játszani. Tömjétek a bucit, rendesen, jó? Attila, házigazda. Várjál. Nem látszik, most mi van? Ez kész. Ennyi. Mit néz az Zoli? Már nézi a foci meccset. Nagy feketeség van. A mamesz, pont a mamesz tőle. Mameszt meg a söröket. Azt igen, itt vannak a jó De ezt nem mondod komolyan már kapcsolatban. király sörei. De nem vagy függő. Vagy Nem vagy függő. Nem, a tévéfüggő vagyok. Na, de ti ez nem full HD. Attila, Mesélj. feloltod a villanyt, hogy jobbak legyenek a képek. Aha. Mindjárt hozom a szét. Esznek a gyerekek, és majd utána esznek. Szálkástányért. Ó, köszi, köszi. Ezt látjuk, mindjárt jobb. Nekem nem szól. Unas város, a másodszorlás Márosra. Komolyan mondom, a másodszor mondok be. Tóth Andi hol van? Sosincs itt az asztalnál. Milyen szálkástányért? Még nem is szálkás. Haladj Gyere el! innen. Üveges tányér. Most kit fényképezel a kaját? Igen. Fényképezel. Bence Dániel. Facebookra rakjátok fel. Semmit Facebookra, Miért? semmit a Wikiről. Miért? Mert előbb azt neki jóvá kell hagyni. És hogyha... Igen? Tegnap is Akkor le kell, hogy törölj, és akkor abban föl fog mondta hívni, hogy neki, töröld most le. vedd le, mert Facebookra. De van, és hogyha jó képek vannak, Viki? Hát rólamról jó Nem, képet nincs jó tudsz kép. csinálni. Ezért nem is tudok én se fölrakni egy darabot. Te nem is akarsz. Meg nem is akarok. De figyelj, különleges hülyeség, az, hogy a családi albumba az ember belerakja. Nem nyilvános, hanem privát. Azért dolog. Csak a főnököd látja. Csak az esti fotókat szabad föltenni rögtön a Az Ince felhőbe. Tomi az meg mindent fölrak. Jaj. Biztos ott is a feleség. Jó lehet? Vigyázzál, Kandi! Aha. Nyugodtan, persze. És a profi Na, együnk. Izével. Spagettit